kártya is van. De akkor itt egy olyan csak turisztikai, viszont van olaj is, meg ért is. Ez nagyon csábító. Ez nagyon csábít. Sőt, annyira csábít, hogy azt hiszem el is fogom vinni. Megnézzünk körül. Szén. Érc. Ez volt a legcsábítóbb eddig. Ez nekem nagyon tetszik. Akkor lesz, hogy ilyen nagy bányászváros csinálunk? Jó, itt tudok csinálni egy ötvezetet is, meg egy műanyagot is, olyan processzorgyárat tudok csinálni. Szép lenne, jó lenne. De valószínűleg nem fog összejönni egyébként. Csak ugyebár ezeket szeretném sokáig elhúzni ezt a sorozatot, csak hogy ezek a földi javak előbb-utóbb elfogynak. Az a gond az egészen. Ha majd csinálsz új város, nem? Ez igaz. De egyébként, ha neked is meg lesz a SimCity, akkor még csatlakozhat ide valaki. A publikus régió, szóval lényegében. Jó van megnézni, hol van a nyerség. Mennyi olajam van? Mennyi? Hát rengeteg. Az értem viszont eléggé szétszólt. Akkor ide rakom az értványát, csinálunk. Oké. Jó, hát akkor bányászváros leszünk, ezt így el is döntöttem nagyjából. Egyelőre csak ilyen kisebb utakat ajánlatos, mert hogy nem fogunk beleférni a pénzünkbe. Ó, ez egész szép lett. És akkor ez így tudja. Egyenlőségekre szeretnénk menni. Hát igen, lényegében így ki lehet ugrálni a játékkal, viszont bonyolításon. Kicsit feljebb húzzuk. Na, így oké. Megy is. Oh yeah. És játszunk. Most nézzük, hát akkor először is csak ilyen gyengébb utakat be fogok húzni. És lakóvezeteket jelölök ki. Az a helyzet, hogy amikor veszem, akkor lényegében olyan kicsit, mint hogyha akadozna, de lehetséges, hogy csak én érzem így. Control. Egyelőre csak ilyen kisebb házak lesznek természetesen. Ide rakjam le a polgármesteri hivatalt? Jó, de szép helyen vannak. Ez nem az első olyan városom, ami ki is nézne valahogy? Nem hangzik rosszul. Merre fúj a szél? Erre? Akkor itt... Ó, itt a vacsút is. Hát nem baj, majd itt lesznek a gyár. Nem. Az a jó, a legjobb, hogyha a gyárak így autópálya mellett vannak. Mert hogy úgy ugyebár gyorsabban kiérnek a városból, és gyorsabban jön a pénz. Akkor miért csináljunk ide ilyen ipari részlegét? Házak nem szeretnek ipar mellett lenni, úgyhogy ajánlatos a boltokat a ház és a ipar közé rakni. Viszont kezdek kifogyni a pénzemből. Majd fölveszek egy kötvényt lényegében. Ennyi nem jön. Boldogságban. Na? Visszajöttél? Hello. Mert csak próbáltam. Pont igen, játszottam magammal egy kicsit. Nézzük egy-két dolgot. Tegyünk gyorsan, költözetekbe. Már fogom tudni, hogy mit veszek fel. Mit veszel fel? Beharangozó kis részlet. Code. Mit? Code. Mit? Ja. Call of Duty. Ja, igen. Már vége felé nekem is leesett. Na jó, akkor legyen vizetek, mert hogy
Azt Ez a rohadt régi verzió van meg nekem. ha. Kettes van még. Ó, Jó, ez az. 25 az... 25 Hosszú. Még amúgy veszed? Még veszem természetesen. Még nincs csődbe. Még nem vagyok csődben, ezt kapt ki. Új rekord. Milyen új rekord, már 200 000-es városom is volt, neked 2000-es. Ennyi. Jó, de én játszottam vele fél órát. Ez egy dolog, én meg 28-at győzben, mert hogy Originról fut és mutassa. Na, van áramunk, nem Revolution van. És tudok építeni egy értbányát. Na, egész jól megoldottam. Hol Már elkapkodják előrem a fegyvereket. van? Már veszed? Még nem. Vagy csak játszasz? De azért van kedvem játszani. Aha. Fegyverez. Ki ma izét add oda. Nem biztos, hogy egészít, de elértem meg azt, hogy mert most ilyen lényegében játszunk. Várjál. Fölveszem a hangot. Mondjuk egy jó ötlet, mikrofont vedd le. Na most mond? Na. Csak vedd le a mikrofonod egy kicsit, mert eléggé hallok. És ki akar téged hallani? Na jó. Hát te. Városháza. Így Hogy jó. örülnek neki. Iskolát érdemes lerakni, hogyha azt akarom, hogy örüljenek egyébként. Mert annak mindenki Iskolát. örül. Csak a gyerekek nem örülnek neki lényegében. Úristen, A kakesz. gyerekek örülnének. Gyerekek örülnének sulinak? Hol élsz te? Ha. Úristen, 2 hét. Ah, És sajnos. megpróbálom már most elkerülni, hogy a közeljövőben ilyen óriási dugóim legyen. Szét kell lőnöm összes üveget, anyátok. Most rakjunk le egy érzbányát. Na, 500 méterről üvegeket lőni azért könnyű, nem, Viktor? Not bad. Jó, mondjuk én olajból gondoltam volna, hogy az lesz a fő profitom, de hát... Jövőm a tányérokat, azokat eltalálom legalább. Rajna. Na jó, még egy kötvényt felveszünk. Kötvényt igazából elején érdemes felvenni, később hát meggyorsítja a dolgokat lényegében, és elég komoly tempóval. Így. Jó, van egy értbányánk. Kereskedelmi elrakatot. Csinálunk egy nyersolaj, Mivel kell megütni? és Jó. egy ércrészleget. Na, shiftel kell. Jó. Ezt a kezd magadba. Jó, és még egy kötvény tulajmányára. Uha, ez kerülni fog, de meghozza a jövedelmét. És azért ennek, kedves nézők, ki tudna ellenállni? Ennyi olajnak lehetetlen ellenállni. Volt akkor ez itt ilyen igazi Dallas lesz. Majd kimegyek háborúba, dobálok krumplival. Ügyes vagy. Na, van is egy olajbányám. Nem tudod, hogy a legjobban raktam le, de... Tudom, hova kell menni, menj előlem, te. Így, jó. Hát akkor ezzel meg is lennénk. Üzemanyag? Hát természetesen ebből olyan üzemanyag izé lesz. Meg kéne állítanom őket exportra. Jó, hát ez így nem jó, hogy izé nem videózok. Export. És ha videózol, akkor légy nyomd ki a Skype-ot. Oké. De nem tudom, nekem nem akarja felvenni filmbe. Nekem felveszi. Csak a program. Jó, de én a másik cuccal veszem fel. Hát akkor ne a másik cuccon vett fel, hanem ebben. Hogyha nekem És azt veszi- hogy állítottad be azt a cuccot? Hát azt nem biztos, hogy a nézők előtt szeretném elmondani. És igazából vágni sincs kedvem, szóval talált ki. Így lesúlyos be. Biztos. Na most hagyj békén. Most nem fejlesz. Viszont egy táblát kirakok, az eléggé fontos. Nem tudom, hogy miért, de valamiért biztos. Addig telefonozok. Telefonhoz.
Elraktam én elég lakóvezetet, ez miatt nincs gondom. Szóval nem sokára lesznek ilyen más problémáik is. Ó, mekkora dugóim vannak már most. Nem jó, hogyha elején dugóim vannak. Akkor majd rakunk még egy utat, hogy még nagyobb legyen ott a dugó. De jó. Mi jó? Nyomatom a Benji Bananast, lehet egymás ellen játszani már. Big. Majd kihívlak egyszer. Majd egyszer elverlek. Álmodik a nyomor. Na nézzük. A tableton elmentem 5-ös szintig. Az ügyes. 5-ös szintig. Congratulation, voltam már 7-esbe is. Fokkad meg. De én elsőre mentem el oda. Persze. Ezt nem sikerült már többször. Kapd el már! Nem fognak szeretni itt a bányák közelébe lakni, de nem annak szarva. Csicskál. Akkor szeressenek egyszerűen. Nem? Csicskál. Hát az lesz, amit a gonosz polgármester mond. Muhaha. Viktor, téged leválasztanának. Hát az biztos, mekkora Elég, ha megnéznének. 66% a népszerűségi mutatom. Csömbbe legyél. Jó, fejleszteni tudom. Ez kevés nekem, hát Jó, látom. akkor az első fejlesztésem legyen egy pénzügyi hivatal. Minél nagyobb kölcsönöket tudok felvenni, annál jobb, nem igaz? Még mennyit tudsz? Már egyet se, de mindjárt visszafizetek egyet. Mennyi monéod van? 3222 kerekszám. De plusz 3000-vel vagyok óránként, mondjuk elején nem nagyon... Aki már a 10.000-es lakosság előtt mínuszban van, az nem, az rosszul, az valamit nagyon rosszul csinál. Ugye, Viktor? De mármint, hogy a végén általában ilyen bányászvárosoknál olyan mínuszokban vagyok, hogy 10.000-es mínusz, 20.000-es mínusz, sőt volt már 50.000-es mínusz, ne kérdezzék, hogy csináltam. Viktor halásző. És hogy a végén így is úgy mínuszban leszünk, abban egyszerűen nem lehet. Na, Vagy földi jóra kell specializálódni. Ja, tényleg majd szeretnék építeni egy nagy régióban. De ettől meg nagyon messze járunk természetesen. ugye a Szabódvárosra. Már csődbe vitted? Nem, még nem vittem csődbe, te fogod meg tudni először, hogy csődbe viszem. Basszus. Egyelőre kis házaim vannak, viszont aztán tudok felvenni egy óriási kölcsönt. Ó, de jó nekem. Jó. És van 100.000-en Akkor olyan olajfejlesztést csinálok, hogy legyen pénz. Ó, mami. Mari. Játsza a Benji Bananast. Elmegyek 300 méterre, nem adja meg a 250 méterre, hogy utazzak Nem el. akarod videózni, hogy Benji van az azon? Azért De? nem. Minden hülyeségből ne csináljunk videót. Miért? Androidos játékokról is csinálhatnánk. Persze. Azt mindenki játsza már. Ez fölösleges. Ide benyomatok egyet. Azt kéne, amivel tudlak várni. Ide benyomatok egyet. Ide nem tudok benyomatni, akkor benyomatok egyet, és De miért mágnest kapok? erről elég lesz. Utálom a mágnes benne. Ó, el se jutok 100 méterig. Azért, aki azt mondja, hogy kevés, mert nem vagyok bányászváros, az nem bányászásra megyek, az évet nagyot. Jó, fölveszek még egy kötvényt. Egyébként nem ajánlatos ennyire kötvényezni, mint ahogy én csinálom, de hát... Viktor az Viktor. Én csak én vagyok. Szóval, hogy... ennyi. Csak Viktor. Én csak Viktor vagyok. Igen. Ó, buszállomás kell neked. Még mit nem öregem? Arra, attól még sok idő választál, hogy buszállomás. Emlékszel a tegnapi viccekre, Viktor? Emlékszem, egy nap alatt nem nagyon szoktam elfelejteni. Tömegközlekedés kell nekik. Úristen, akkor inkább izé.
Melyek utakat javítok. Mi is eléggé komoly. Sőt, egyelőre fölvakok mindent forgalmas utcára, ne legyen ezzel se gondom. Ó, viszont le kéne rakni majd később ilyeneket, hogy rendőrség, tűzoltóság, ezek elég fontos dolgok. Sőt, le is viszem az időpontig. Állatkert. Nem, ilyen nincs benne. Basszus. Hogyha nincs benne állatkert. Már nem raktak bele téged. Hú, de vicces beszólásod. Úgy gondolták, hogy házban is lakhatsz. Ne menj el a Shoulder Clubba. Dehogy is nem. Á, meghaltam. Forgalmas utcáinkat vannak most már. Így legalább ház... Ó, parkokat kéne leraknom. Nem tudsz valami jó játékot? Hát tudok párat. Mondják. Most kezdjem el sorolni, mert holnapig itt leszünk. Egy, ami a legjobb. Jó, PlayStation 3-ra kell, vagy mire? Android. Milyen kéne olyat, amit ideig tudsz nyomatni, vagy... Hát amit végig lehet játszani. Akkor viszonylag jó játék a Starcraft, mondjuk arról már nem csináltunk videót, mert Sirius csinálja. De Android. Ja, hogy Androidra kell neked. Tyűha. Mindjárt megnézem nekem milyen játékaim vannak. Nem tudom, kapásból mondok egy párat, mondjuk Gold... Várj, Temple Run, Hülyeség. Running Fred, Hülyeség. Gold Miner, Hülyeség. RoboMiner jobb. akkor az... Ja, azt tudom melyik, azt milyen sokáig játszottuk. Én letöltöttem tabra. Ma van valami 4 millió pénzem. Mondjuk tudok mondani olyat, 4-es levelbe. Mondjuk még iPad-re tudok mondani játékokat, de neked ezt nincs. Mi van? Nincs. Oké. Leraktuk a legdrágább parkot. És hogy ilyen erős közepes rétegünk legyen, leraktuk egy ilyet is. Oh yeah. Jó, van egy bazilien. Hát te miért vagy szomorú öreg? Szomorú vagy, öcsi? Akkor kapsz... Nincsen busz megálló. Akkor kapsz egy parkot a helyedre. Az, hogy ez olyan szomorú vagy. És A lusták azok emberek benne. mit játszom? Nem? Na. 5 méterre van a park, de az neki messze van. Nem, ez a iskolával van így. Hogyha 5 méterre raksz tőlük sulit, akkor nem mennek el, mert túl messze van. Azt a de lusták. Szóval egyszerűen előttük kell ott legyen is a busz megálló. Hova rakjam? Több mint 4 kilométert járok suliba reggel. Jó, de te buszival mész, nem? Igen. Hát akkor mit panaszkodsz? Te is mondhatod a seggedet. Jó, de akkor is kell Én gyalog sétálni. megyek mondjuk nekem alig 300 méter, 400. Hát akkor miről beszélsz? Az mindegy, attól meg gyalogolok. Szegény Viktor. Ugye? Na. De nem nagyon építhetek, mert olaj van itt, de... Erre aztán kiúszhatnám a kurvöltöket. Ezt úgy képzelem ezt a várost egyébként, hogy eleinte ilyen bányászváros lesz, és mivel legalább egy 20 részig el szeretnék menni, nem, 20 részben még beletelik a izé. 20 részben még ki tudom használni a földi javakat lényegében. Már olyan lesz. 20 részbe? Hát ilyen 20-20 perces rész. Ja, 19-ben már 10 000-es csőd lesz. Ilyen 10 000-es mínusz, hát az már 10. résznél az lesz. Már mint hogy arra ne számítsatok nagyon, hogy én sokáig kihúzom mínusz nélkül. Mert hát aki bányászásra specializálódik, az nem is nagyon húzhassa. Rohadt a tüskék itten. Szóval szemétlerakások kell lenni, hogy nem jó, hogyha megtalántulkák, nem jó megvárni. Mármint, hogy ezek itten házak. Az faszom, én raktam őket ide. Mármint, hogy ez nem... Jó, megmondtam, hogy ez Benji Bananaszt. Eddig tartott, szerelem, puha. Tegnap is nyomattam, úgyhogy... Ja. Vagy Ákos mondott valami jó játékot. Valami lúsat.
Nem kéne nagyon, mindegy.